Jelenleg az utolsó napja zajlik a Hévíz Balaton Airport területén megrendezett repülő világbajnokságnak. Ez 2 kategóriában került megrendezésre 2025-ben, és itt felmerült a rendezők kérése, hogy egy online YouTube csatornán vagy elérhető élő közvetítést is szerettek volna a rendezvényről. Emiatt kértük meg a Z-netet, és ezt a netet építették ki. Ez egy 50x50-es internet, különböző kameráknak, meg vágott beszélgetéseknek, egyéb anyagoknak összevágott mixét és az élő kameraképeket tettük ki az internetre, amit a versenyzők akár utólag is megnézhettek. De megosztották nagyon sok országba, ezen az Egyesült Államokból is, sőt Új-Zélandról is vannak itt versenyzők. Maga a stúdió az 4K-ra optimalizált rendszer volt, amit inkább mi elengedtünk, tehát maradtunk a Full HD és 50p-nél, azért nem volt semmi probléma, szépen vitte a rendszer, úgyhogy folyamatosan azt írtak, hogy elegendő a sávszélesség, utólag is köszönünk.